Én nem mehetek el innen. Soha. Sehova. Nekem nincs útlevelem. Nincs gazdag rokonom. Nincs pénzes barátom. Millió sárba ragadt paraszt a szomszédom. Ezeknek a sorsa az enyém, és az is marad örökre. Nekem csak térkép a nagyvilág. Talán soha se láthatom Párizst, Rómát, soha se látom Amerikát, sem a déltengeri szigeteket. Barnás folt marad számomra a sziklás spanyol föld, és zöld folt marad a szibériai sztyeppe. Azt mondta egyszer valaki, úgy mondják, egy görög bölcs. Adj egy szilárdpontot, és kifordítom sarkaiból a világot. Én megtaláltam azt a pontot, legalábbis önmagam számára. Ez a föld, amelyen élünk. A sziksós puszta, a ragadós televény, a szaladó homok, és a 10 millió magyar, aki benne él. Hogy szép-e a mi hazánk, szebb-e, mint másoké, nem tudom, nem is keresem. Hogy fegyverrel hódítottuk, vagy munkával szereztük, beköltöztünk-e, vagy földből nőttünk, mindegy ma már, egyek vagyunk vele. Napunk közös a többiekkel, de a mi csiráinkat is felébreszti. A felhők elszállnak, de esőjüktől a mi füveink is nőnek. A mások szép és gazdag földjét én hát nem irigylem. Lábaimmal bokáig taposok a magyar sárban. Arcomat kicserzi az éles, pusztai szél. Szemeimet kicsinyre húzza a kemény, sivatagi napfény. Gondjaim lehúznak a földre. Vágyaim fölemelnek a felhők fölé. Nincsen más számomra, mint emésztő töprengés, forró vágyak és kemény akarat. Ide kell hoznunk a nagyvilágot. Ide kell hoznunk mindent, ami szép, ami jó, ami nemes, és amit érdemes.